Fiúk, lányok, ez a második nap itt Srí Lankán. Az a helyzet, hogy most Szigíriában vagyunk, ami hát egy városnak, illetve egy falunak is a neve, illetve egyúttal egy sziklának is a neve. Úgyhogy erre a sziklára fogunk most fölmászni. A Szigíria sziklát az őt körülvevő ősi kerteken keresztül közelíthetjük meg, melynek előszobája ez a kis fahíd, illetve az ókori mesterséges csatorna partjáról fölfelé vezető köves lépcsőzet. Szigíria valójában egy ókori kőerőd Srí Lanka középső területén, ami megmaradt belőle, már az UNESCO világörökség része. A körülöttem látható vízikertek szimmetrikusan épültek föl ezen a területen, és a kis tavak és szökőkutak mind a velem szemben látható Szigíria sziklától délre található nagy mesterséges tóhoz kapcsolódnak egy földalatti csatornahálózaton keresztül. Ez a kert a világ első épített kertjeinek egyike, csatornákkal, gátakkal, tavakkal és szökőkutakkal. A romokat elnézve csak elképzeléseink lehetnek az egykor itt felépült palota komplexumról és a kertekről. Minden esetre nem véletlen, hogy a világ 8. csodájaként is szokták emlegetni. A fő látványosság a vulkanikus kőzetekből létrejött hatalmas szikla 200 méterrel emelkedik a környező dzsungeles terület fölé, tetején az egykori fellegvár romjaival. A sziklához közeledve a sík területeket elhagyva hamarosan már meredek lépcsőn vezet az út fölfelé, és körülöttünk mindenhol az egykor épített környezet nyomaival találkozunk. A véget nem érő lépcsőket kőfalak övezik, és időnként a hegyoldalban kialakított kisebb-nagyobb teraszokon pihenhetünk meg. A környék állandó lakói manapság a makákók, akikkel lépten nyomon testközelben is találkozhatunk, és akik a sziklaperemeken ülve vagy a fákon játszadozva töltik a napjaikat, de az erre járó emberektől sem tartanak és szívesen vegyülnek velünk. Keskeny lépcsőkön jutunk el a tükörfalhoz, amin ma már csak nyomokban látunk némi fényes csillogást, de a történet szerint a falnak ezt a szakaszát olyan fényesre polírozták, hogy a király láthatta benne magát, amikor itt elhaladt. Később az utazók üzeneteket véstek föl ide, amiket azóta is megőriztek a falakon. Már innen is szép kilátás nyílik a vidékre és a kertekre, amiken idefelé áthaladtunk. Sőt, kicsit odébb sétálva a hegyoldalba épített lépcsőkre és teraszokra is lenézhetünk. És meglepő módon még a legmeredekebb részeken is barátságos majmokba botlunk, akik hol a falakon, korlátokon ülnek, hol kicsit bevállalósabb módon le is csúszkálnak a meredekebb felületeken. Az egy dolog, hogy nincsen erőfényes napsütés, de azért így is nagyon-nagyon meleg van, vagy 40 fok. És amit velem szemben láttok most, az a kacskaringós lépcsős valami dolog, azt fog most következni. Gyakorlatilag megmászunk ezt a egy csúcsot is. Állítólag a fellegvár főbejárata eredetileg egy hatalmas oroszlánt formázott. Ma ennek a monumentális kőszobornak csak a mancsai vannak meg itt lent a sziklatövében. A két karmos mancs között indul az a keskeny lépcsősor, ami a szikla tetejére vezet. Állítólag régen odafönt volt egy hatalmas oroszlánfej is. Az oroszlán szikla tetejére ma egy meredek és keskeny fémlépcsőn juthatunk fel, minden különösebb biztonsági intézkedések nélkül. Mégis napi szinten hatalmas tömegek teszik meg épségben ezt az utat. Kifejezetten kis lábméretre tervezett lépcsőkön fölfelé még viszonylag egyszerűbb a dolgunk, mert a lábunkat a fokok között előre ki tudjuk dugni. Ám lefelé, amikor az ember fél lábfejjel lelóg, sokkal kellemetlenebb járni rajtuk. A kalandpálya utolsó szakaszain külön válik a fel- és lefelé haladó forgalom, kicsit enyhül az emelkedő, míg végül a fémszerkezetet fölváltják a több mint 1000 éves ősi kőlépcsők. A hegycsúcsra érve aztán megpillantjuk az egykori fellegvár romjait.
A legenda szerint a hegynek ezen a végén a mancsok fölött volt a hatalmas faragott oroszlánfej is. De elképzelhető, hogy ez a grandiózus építkezés soha nem is valósult meg, és valójában csak a mancsok készültek el. Minden esetre az biztos, hogy itt már nem csak a csupasz sziklafalakat látjuk, hanem egy határozottan emberi kéz által alakított területet. Történészek szerint már az időszámításunk előtti 3. században is éltek itt buddhista szerzetesek, noha nem épp itt a hegytetőn, hanem a szikla oldalába vájt barlangokban. A palota aztán a Krisztus utáni 5. században épült ide, amikor Szigíria királyi székhely lett. Itt a hegy közepén az egykori palota alapjait és falainak romjait találjuk, míg lejjebb medencéket, emberalkotta teraszokat láthatunk. Talán ez a legfelső szint egykor egy trónterem lehetett. Ma azonban pompás kilátást nyújt a Srí Lankai sziget minden irányába. A környék annak idején óriás méhek miatt válhatott lakatlanná, melyek még ma is megtalálhatók a Szigíriánál. Felfelé jöve több figyelmeztető táblát is láttam, de szerencsére ma megúsztuk a nagy méhtámadást. Ám állítólag vannak olyan látogatók, akiket nem engednek fel ide, mert épp ellepték a hegyet a méhek. De nem csak mi európaiak nézelődünk itt, hanem ilyen fehérruhás helyi diákcsoportokkal is találkozhatunk. Ami pedig a ruhám színét illeti, most talán én is megpróbálhatnék elvegyülni kicsit. Itt a hegyen találunk még egy hatalmas medencét, aminek a partjára le is megyek és körbejárom kicsit. A most mellettem látható rekonstrukciós kép bizonyítja, hogy ez a medence nem csak egy sima csapadékkal megtelt mélyedés, hanem valószínűleg eredetileg is medence funkciót látott el a vár közepe környékén. Innen aztán már nincs más út, mint megkerülni a csúcsot a másik oldalról is, majd a meredek lépcsőn lemászni a hegyről. És ha kíváncsiak vagytok a Srí Lankai felfedező utam következő állomásaira, iratkozzatok fel a csatornámra és tartsatok velem legközelebb is. Akkor a dambulai sziklatemplomokat látogatjuk meg, ehhez hasonlóan 360 fokban.